tudja oldani a székelycsóró, ha észre mit gondoltok. Nem főzök kávét neked. Voda. 4633, bazzeg. Ti mit csináltak itt a semmi közepén? Nem biztos, hogy Kínába fogok én menni, de Vasing deszka, jó megmondta. Belógunk-e Kínába? Tadzsik határőrségnek a bódéján a székelyzászlót látni. Ez baszott. Ne sírjatok, kaptok ti még. Welcome to Kirgisztán! Jó reggel, testvéreim az útban. Aludtunk egy jót, kicsit helyre is kapott, mert azért a tegnapi nap láthattátok, hogy vagy ez a magaslati, vagy a fáradtság, vagy minden egybe kicsit kicsavarta a testünket, meg az energiáinkat, elszívta. Na mindegy, mutatom a szobát, hogy sikerült felrobbantsuk innen a sarokból. Nézzétek csak. Ott aludtunk, csináltak nekünk ágyat, itt sok bútor nincs, úgyhogy a portőrléssel nem kell nagyon foglalkozni. Feng shui szempontból is nagyon jó ez az ágy, jó megfelelt. Amúgy tényleg nagyon jót aludtam, amikor lefeküdtem, olyan kicsit olyan furán vettem a levegőt, de utána már rendben volt. Itt van Ati bátyja. Jó reggelt, hogy aludtál, Attila? Legjobban. De milyen furcsa, de miért? Nem tudom. Aludtunk, Fáradtak voltunk. Pedig aludtunk 4 csillagos Jó, szállodában bevettünk valami gyógyszert is. Mit? Nurofent? Gabalánt az ilyen izomlazító, meg ilyen ad egy kicsi álmosságot. Ja. Na, hát belazultunk mind a Mobra lánc, hogy ilyen motoros hasonlattal éljek. Tegnap nem mutatta meg a fürdőt és a konyhát, de most gyorsan kihasználom. Már ki van rakva az előétel a reggelinek, és itt van az asztalon az Ótin kávéfőző, úgyhogy főzünk egy kis kávét, és a gyerekeknek volt a táskámban 3 darab klasszikus turbórágó, és azt is oda szeretném adni. Van egy széfünk, nem tudom, hogy minek, és ez itt a tadzsik konyha, szerintem hagyományos konyha, nem nagyon ülnek ők a széken vagy ilyesmin. Fő a tea ügyesen, és fő az egészség, meg a vízforraló. Itt van egy másik kályha, és megmutatom a WC-t is, vagyis a fürdőt. Nem másért, csak nem gondoltam volna, hogy a ház, ahogy kintről kinéz, ilyen a fürdő. Elmondom nektek, srácok, hogy ilyen mosógépünk még nekünk sincs otthon, úgyhogy na, le az összes kalapokkal. Van egy víztartály, 300 literes, ebből jön a víz. Vízpumpa, angol WC, sarokkád, szép csempék, oriflémes csempék ügyesen. Itt a csávó, aki ossza a hülyeséget egy fürdőszobáról 3600 méteren. És ennyi. Na, de ha már itt jövök, megyek körbe, akkor megmutatom a kilátást is. Hát az udvar az nem egy megszokott európai udvar, nem akarom leszólni, itt ilyenek a körülmények, csoda, hogy egyáltalán itt így is lehet élni, vagy na, ne értse félre senki, nem nézek le senkit, Isten őriz, de tényleg nem vagyok ez a fajta, én örülök mindennek és mindenkinek. De, nézzétek csak, kert az nincs, a házak, mondom, kívülről ilyen kicsit ilyen lepukkantak, de belülről láttátok, na de ott van a kilátás. Így kijössz reggel, és kilátsz. Gyorsan iszok egy kávét, hogy ezek a kínai szemeim meg kicsit nyíljanak ki, és vissza kell rakjam Ragnarra a szemüvegét, hogy nehogy az offroadon egy kőfejlcsapjas betörje a lámpámat, mert azt nem szeretném. Közben pedig beszélek Osban a Zorro motóval, hogy holnap délutánra érünk oda, és jó lenne egy olajcsere, mert most már azért ott tartok, hogy kellene. Amúgy a gyári 15 000 kilométeres periódust ad, de én 7500-ba szoktam. Azt most már meghaladtam egy olyan 1000-essel, de még szerintem tök jól vagyok. Szűrőm van, olaj fog kelleni, ha nem cserélik ki ők, akkor kicserélem, én veszek olajat, megoldom. Meg tudja oldani a székelycsóró, ha észre mit gondoltok. Testvéreim, az útban a megmentőnk az Ótin kávéfőző, Ótin kávéfőző, és innen is hála és köszönet az Ótin Romániának, hogy kaptuk ezeket a kávéfőzőket. Nagyon sokat segít, amikor ezek a Nescafé, nem Nescafé, milyen kávé? Ó, mondtam Nescafé, instant. Nem, hogy hívják? Tudjátok, az a kicsi apró darabos. Instant kávé. Itt pont arra van amúgy rárakva a kamera. Nescafé.
Nescafé. Legyen Nescafé, vagy mit tudom én. Ilyen kávé, itt van az Attilái is. Pontigo.rom. Tudjátok, ez nem egy ilyen graffiti spray, hogy így nyomjad, hanem az övé, az enyém. Na, a lényeg, hogy azt az trollkodik, nem főzök kávét neked, baszki. Na, töltöm bele a forró vizet, remélem, hogy beletöltöm, és nem melléje, baszki. Ezt itt... Nem tudod, na ebből a csészéből olyan szépen. Na, a lényeg az, hogy itt van a kávéfőző, már fő is a kávé. De jó illata van, és hoztam tejport is. Nem az igazi, tudjuk, de most nem láttunk egy jakkot valahol, hogy kapjuk-e, hogy feljük meg, vagy ilyesmi. Biztos, hogy lenne amúgy itt a háziaknak tej, de most úgy vagyunk vele, hogy ez így nekünk megteszi. Srácok, hogyha szeretnétek jönni a Pamira, és mindenképp ajánljuk, gyertek motorral, autóval, bármivel. Kezdőként. Ne kezdő, Idevaló kocsival motor. lehet kezdőnk, de motorosok, ugye ez most egy motoros Idevaló vlog. motorral, az is nagyon fontos. Hát az nagyon fontos, hogyha nem egy adventure, akkor ne is indulj. A lényeg az, hogy megcsináltam mindkét irányból a Pamirt, ezelőtt 2,5 évekkel, majdnem 3 évvel jöttem Os felől, és most Dushanbe felől. Mindenképp Dushanbe felől gyertek. Tehát ez az iránya jó, megmondom, hogy miért. Mi Ostól jöttünk, és egy nap alatt 900 méterű 4000 méterre mész fel, és azért volt, annyira rosszul voltam, aki látta a videóimat ezelőtt 2 éve, hogy akartam én a kórházba, csak nincs kórház. Nagyon-nagyon rosszul voltam. Temető van. Úgyhogy temető van. És mi, hogy Dushanbe felé jöttünk, nem tudom, hogy figyelted, az enyém kikapcsol közben. 1000 méterre jöttünk, 2000, és akkor így 3 nap alatt értük el, így van. De nagyon sokan jönnek Os felé, ott viszont 3000 métert mész pár óra alatt, és akkor kivégez. Úgyhogy Dushanbe-be gyertek a Pamira, hozzatok magatokkal kest, és akkor minden jó lesz. És Octane Boosterért, meg 92-es benzin van. Azzal már Nem, itt az a szuperbenzin, mert van 80-as, és látod, ki volt téve. Na azt igyák meg, akik akarják. Egészségedően. Úgy van. Megvan a mondás, hogy éhes has nem válogat? Na, most az én hasam is éhes. Kaptunk omlettet, tojásrántottát reggelire. Egyetlen egy baj van vele, hogy az a sok piros cucc, meg ez a piros cucc, azt tudjátok mi az? Paradicsom. Na, de nem baj, kaptunk egy kenyeret, az meg nagyobb, mint a fejed. És most azt fogom csinálni, hogy megeszem, és ha nem hiszitek el, akkor mutatom. Paradicsom. Én nem hiszem el. Ne. Mit csinálj, nincs mit csinálj? Ez van. Süt a nap, de azért hűvös van. És látjátok, milyen sapkám van? Transylvania Store. Szia Levike, üdvözöllek, és köszi a sapkát. Jó, jött az este is. És most is. Na, leesett a tegnap, nem is leesett, hanem kipattant itt a felső része ennek a cuccnak, Ragnarnak a szemüvege. És ide kell ezt ügyesen visszavarázsoljam. Mindjárt vissza is teszem, csak előtte megtörlöm a lámpát, legalább legyen egy kicsit az tisztább, mert amúgy a motor nagyon-nagyon durván néz ki, de Osban meg fogjuk mosni. Os-mos, mind a Bosch-mos. Na hát, nem kaptam más kamera állványt, úgyhogy ez van. Majd zoomoljatok bele. Mindjárt megmutatom, hogy mivel tüzelnek. Elnéztem itt a hegyeket itt körbe, és nem is olyan magasak, csak azt elfelejtettem, hogy hello, mi 3600 méteren vagyunk, és onnan mennek még fennebb a hegyek, úgyhogy azt azért vegyük számításba. Számítás? Az olyan, mint a szárítás, ahova kell menjünk ma. Ez szárított tehén, meg jak, meg mindenféle kaxi, és ezzel tüzelnek, és kőszénnel vegyítik a cuccost. A few minutes later. 92? Yes, The good benzene? benzene. Good benzene. Yes, This is 10? 10, okay. 5. 92-es kaptunk, úgyhogy jön egy kis shot Ragnarnak. Egy dugónyi booster. De én még egyet teszek. 20 liter, 10 literhez ír 5 millit. Ez most nem tudom mennyi. De... Nekem beleteszik előtte, de csak... Igen, úgy kellett volna, de összerázódik. Na így. Meg van itatva a gépezet. Szalam alaikum. Lo. Voda. Nincs hideg vizetek? Hát itt nincs hideg víz.
Tessék. Én is egyet. És Budweiser. Oké. Thank you. Na, még mindig maradt 410 pénzünk. Elhagyjuk Murgáb kis és barátságos, de kevésbé szép városát, és kezd csepegni az eső is, hogy jobb legyen, de hát szerintem ez csak ilyen pillanatnyi valami. Jöhet az offroadozás ismét, jöhet a hegymászás. Az van, hogy 228 km/h van szárításig, ami nem olyan sok, 3 óra 33 percet ad, és a csel az, hogy közben van még egy tadzsik-kirgiz határátkelőnk, ami az még egy 2 óra, plusz még ugye a keresztelő, meg minden, úgyhogy lesz még itt időtöltés, időhúzás, de fáj, bánja a fene, ez van. Ezt már mondtuk a reggel is, hogy fel fogunk menni 4650 méterre, az Akbajtál passzon fogunk végigmenni, vagy átmenni, úgyhogy kíváncsi leszek, hogy mi van. Idáig 4250, 70, 60, nem tudom, volt a max. Aztán most meglátjuk, csak reméljük, hogy jobb lesz az út, mint a tegnap, mert végére már ki volt a tököm is. Na, de hát ez van, ez a Pamír, tesókáim. Bármerre néz az ember, mindenhol egy másfajta, más színű, más formájú olyan hegy, hogy sok helyen még egy sincs belőle, nem, hogy ennyiféle, meg ennyi, nem tudom, szerintem amúgy ez a Pamír-fennsík tényleg egy geológus, kövológus paradicsom, az Hétszentség. Na, de most beraktam megint a magasságmérőt, nem másért, csak 178 km egyenes ezen az úton kell menni, úgyhogy az úgy rendben van. Köszi, hogy megírtátok, hogy milyen extrákat tennétek a motorotokra, meg hogy hívják a motorotokat. Tudom, hogy az a tegnap előtti rész, de na, a mai rész, vagyis ami a tegnapi, a francba ebbe az időanomáliákba, tiszta időutazás, ez nem csak kaland, hanem időutazás is tényleg. Na mindegy, köszi, hogy írtok, mindig válaszoltok, és látom, hogy tényleg érdekel a dolog. És így, hogy bekapcsolódtok, interaktívak vagytok, így nagyon jó, mert akkor látom, hogy van értelme annak, amit csinál. Kicsit amúgy érdekes módon megcsappant a nézettség, pedig pont most jönnek azok a részek, amelyikek igazán izgalmasak, ez a Pamír, meg Kirgisztánban is a hegyek, meg aztán onnan Kína, ugye. Na, úgyhogy ezek olyan dolgok, hogy lehet, hogy nyár van, és semmi vaj, olvadunk, mint a vaj, és mindenki el van, nyaral, meg ilyesmi. Mindegy, én attól nyomom, nehogy félreértse valaki. Amúgy is van egy olyan 5-6 ezres nézőtáborom, a Kemény Mag, úgyhogy innen is még egyszer köszi nektek. Tényleg, testvéreim vagytok az útban. Ha tehetném, mindenkit megölelnék egyenként. Na srácok, elértük a 4031 tengerszint feletti magasságot, és nézem, hogy mik ezek a fehér valamik, ilyen esőszerű, de mégse havas eső, bazzeg, így néha jön egy-két pötty. Nem tudom, a kamerán van, de a pleximen egy pár csepp volt. Ennyi, nem hiába mondják, hogy itt ilyen magasan már bármi jöhet, bármi megtörténhet, mert egy pillanat alatt a 31 fokból 11 lesz, utána 1-2, na, ez ilyen. Ó, gödör. Egész jó ez az út amúgy a többihez képest. Örülök neki, hogy nem olyan szar, mintha kétszer olyan szar lenne. De csak fel kell vegyek valamit hamarosan, mert 11 fok van. Néztem, hogy ki a tökömnek áll érdekében, hogy lekerítsen egy hegyet, bazd meg. És képzeljétek el, hogy ez itt a kerítésen túl már Kína. Úgyhogy közeledünk a célunkhoz, az álmunkhoz. Oké, nem itt fogunk bemenni egyértelmű, de
hogyha lesz rá lehetőség valahol közelebb menni, azt mondta Attila, hogy talán van egy-két hely, ahol lehet, akkor lehet, hogy beugrunk egyet Kínába. Szerintetek mennyi idősek ezek a hegyek? Több millió évesek is lehetnek, igaz? Látjátok, kínaiak mégis tartósak, úgyhogy nem értem a problémát. Azt hittem csak oszlopok vannak, de nem, mert van drótkerítés is rajta. Úgyhogy keressünk egy rést a kerítésen. Na de ha nem sikerül, se baj, mert bemegyünk hivatalosan is. Amúgy is szerintem nem hiszem, hogy ez egy jó ötlet. Így oké, most itt nem látnak senki, de kirakni a netre. Mit szóltok hozzá amúgy, szerintetek? Jó ötlet egy ilyen hülyeséget csinálni, vagy inkább hagyjuk a fenébe? De most írjátok meg, mert később lehet így is megcsináljuk. $4633 bazzeg. Ja, 9 fok, 8 fok van, hát Csíkban ilyenkor nyit a strand. Hú, bakker! 4669. Na srácok, 4634. Csak addig állítottam itt a GPS, muszáj ott megáll, szinte eldobtam az eleje ment. De nézzétek meg ezt, azt a kutya mindenségit. Hát ezért megérte azt a sok szarutat, meg azt a rázkódásokat, meg mindent. Meg azt az esőt, meg a mindent, na tényleg. És még mi van hátra, uram? Kína, Mongólia, Oroszország, Kirgisztán. Plusz még az európai országok, még lehet Fehér Oroszországba is bemegyünk, meglátjuk. Na úgyhogy van lesz mit nézni, van. Szemerkélne a hó, ahogy Jurkovics István barátom, a Botapanda YouTube csatorna tulajdonos barátom mondta, amikor nagyon havazott, hogy zuhog a hó. Hát István, ezt nálunk nem így mondják, nálunk nagyon hull esetleg, vagy szakad, de még a szakadó is inkább az eső, szakadó hóesés, de hogy zuhog, na mindegy, ismét tanultam tőled valamit, barátom. A híres nevezetes Passage Hushang Hágó tábla. Jó fent voltunk, jó magasan. Lássuk, na, kapok-e valaki ismerős? Most sincs idő rá, hogy megnézzem, de most így hirtelen átnézem. Balion Road, hol van a stickered? Idáig minden táblán volt. Nem, Balion Roadnak. De nem látni sehol. Na mindegy, majd rakunk. Na srácok, jönnek a sticker áradatok. Egyszer is, először is. Jön egy Alpars Moto Adventure sticker. Yeah. És jön egy Ride Tracker sticker is. Hát miért ne? Reméljük, hogy valaha eljutunk ide a Ride Trackesekkel is egy túrával, vagy legalábbis a csapattal. De azt tudni kell, hogy ahhoz, hogy ide eljussál, azért ide kellenek golyók, meg tök, meg ilyesmi. És itt van még melléje, mutass csak, én már valahol láttam ezt a stickert. Ez a Neo Adventure Románia Ati stickerje. És erre mondtam, hogy olyan, mint az Ati szőjé, de nem az. Hú, srácok, ezen a mosódeszkán, rázódeszkán muszáj 60-70-nel menjek legalább, mert szakad szét a gép, hanem még így is. Na így, na, kiegyenesíti tovább. Öttáncú. Hátra terhelés ügyesen, az eleje mozogjon. Húzod a gázt! Ti mit csináltak itt a semmi közepén?
Mondjuk legalább szép a látvány itt a Sömminek a közepén, oda nézzetek. Mi? Mondták, hogy szeretik, ha felállok, vagy fel vagyok állva, mert jobb a látvány. Hát igen, csak nem tudok mindig állni. Amúgy azt néztem, hogy olyan magasan vagyunk, ugye itt a légnyomás is más, hogy a 2.5-ös hátsó kerék, meg a 2.4-es első keréknyomás, az lement ilyen 2.2-re. De tudjátok mit, megmutatom, ha nem hiszitek. 2.1-2.3, bocsánat, látszik? Kemény. Nem bánom, a szar lesz az út, csak ne legyen több ilyen rázódeszka, mert Attila nem tud annyira jönni, és akkor én mennék 70-80-90-nel is rajta. Mondjuk érzed, azért táncol, helyezkedik, de hát olyan súlya van, hogy nagyon-nagyon el kell valamit lőni ahhoz, hogy eldobja, de mondjuk ha 80-nál eldobod egy ilyenen, akkor nem biztos, hogy Kínába fogok én menni, de na vigyázok, óvatosan megyek. Amúgy is egy túrába sosem ész 100%-on, nem csak túrába, sehol. 70, 80, 60, attól függ ki, hogy érzi, de mindenki a saját tempójába menjen, járjon, vagy a saját templomába, ugye Szabi? Na, visszaértünk a kínai határhoz. Azért le van szöges drótozva rendesen. Belógunk-e Kínába? Én már voltam Kínába. Illegális, amit lett volna egy út. Egy kis jó. Hát itt csak átsétálunk, s ott van. Én akkor elmentem Kínába. Nem lőnek le sehol, le is. Néha jöttem hozzátok. Na, fél lábbal már Kínában vagyok. Nem értem, mit mondasz, kínai UK mond. Egész jó, tetszik. Sokkal. És már van itt lószar, vagy valamilyen szar. Na jó, srácok. Sikerült bejutni Kínába is, ezt is megírtam. Megyek ki, mielőtt kapok egy headshotot, se édülök. Király volt. Voltam Kínába, tesó. Nézzétek meg, a csávó ott van Kínába. Jó nap, visszamegyek én is még egyszer, így is, hogy higgyétek el, hogy ez nem AI. Uah. Na, ez itt már Kína. Ennyi elég volt most, aztán megyünk 10 napot. Az már kicsivel izgalmasabb lesz. Uah. Na, nézzétek inkább ezt. Nem gyönyörű látvány, 2 szexi kalandmotor a világ végén. Ilyen látványa. Nézd. De mennyire adja vissza a kamerad. Rohadt magas hegyek. Na ez itt a Karakul tó, hogyha jól tudom. Kanát mondta, hogy ide szeretne majd ilyen A-házakat, ezt az A-frame házakat. Mert hogy itt ez nagyon menő, de tényleg nagyon menő. Mondjuk azért ide hozni a fát, meg mindent, hogy építeni ilyet, nem olcsó, biztos. Előttünk megy egy motoros, de szerintem valami helyi fickó. Nagyon nyomja. Szemfüleseknek feltűnhetett, és írtátok is, hogy a 11 000-es feliratkozós animációt most már jó lenne kicserélni, és innen is ezért hála meg köszönet Botorok Attilának, aki az előzőt is készítette, plusz az animációt a támogatókhoz is, meg minden. És Attila kicsivel optimistább volt, mint én, úgyhogy 22 000 feliratkozóig megcsinálta az összes animációt. Úgyhogy reméljük, na, hogy azokat is fel kell majd használjam. Úgyhogy köszönöm szépen, Attila, király vagy, nagy király vagy, és most már ki van javítva, cserélve minden. Na ez azért nem gyenge, néha-néha látsz ilyen kicsikét, de 1, 2, 3, 4, 5 ilyen mini tornádó. Az előbb olyan szépen kavargott, csak nagyon messze volt, nem biztos, hogy a kamera nem adta volna vissza. Remélem, hogy ha odaérünk mellé, azért jobban fog látszani. Ott még volt egy jobb oldalon is, de az már oda lett.
De nehogy kavarok. Gyere, na mutasd meg bátyjának szépen, hogy tudsz sűríteni, hogy tudod sűríteni. Kénytelenek voltunk lejönni ide erre az útra, srácokat. Úgy ráz az a másik, hogy szakít szét darabokra mindent. Gyorsan se lehet nagyon menni, mert nagyon fúj a szél. Majdnem eldobtam, srácok, ott visszább egy kicsivel elment az eleje a homokba, de aztán lábbal ledebeltem, és megtartottam. De most már megyünk vissza szerintem arra a másik útra. Na, ez benne van az offroadba. Miért teszi kettősbe, amikor én egyesbe akarok maradni? Hogy? Igen, visszamegyünk oda most már, hát ha jobb. Láttad én szinte? Én ugyanazt csináltam arrébb. Na, Risku meszerié. Kihoztam Attilának a botorját, hogy egyet szusszanyon, nem ilyen mély nyomot vágott a GS, nehéz, na. Úgyhogy most jövök én, Ragnival. Kitörünk, mind Dallasból a Zolaj. 3912 vagyunk, vagy valami ilyesmi. Azért megszuszogósodik az ember, fia. És jó puha mindenhol. Vasing deszka, jó megmondta. Szép volt a Pamír, most is szép, gyönyörű hegyek, meg minden, nézzétek meg ott is. De most már kicsit vágyom vissza a civilizációba. De hogy azok a biciklisek, most is ott láttam egyet, egy ilyen gödörbe, bazd meg, be volt bújva, és ott szedte össze magát, hát nem tudom, ha elítélnének, se jönnék ide biciklivel. Már bocsi a biciklisektől, de ez már extrém. Nagyon durva. Hány nap, amíg ott átmegy? Hihetetlen. Legalább a táj szép, no. Zene szól a fülembe, és aztán valami lesz. A few minutes later. Na srácok, meg volt a Tadzsik vám, nagyon kedvesek voltak, és most jön a No Man's Land, a senki földje, 25 km talán még offroad, a többi már onroad, úgyhogy most már meg lesz a mai napra óta azért, amit itt húzzuk a gázt, meg ilyesmi. Hamarosan jön a keresztelő, tartozunk egy vallomással, de kicsit benéztük, mert az Akbájtál Pass tábla mellett valahogy elmentünk, vagy nem tudom mi történt. Igazából nem néztük be a táblát, hanem 2024. június óta a tadzsik hatóság úgy döntött, hogy a régi hegyi átkelőknek az orosz neveit tadzsik nevekre változtatja, tehát az a Husang Pass, ahol voltunk és stickert ragasztottunk, Ride Tracket, meg Alpars Moto Adventure, Neo Adventure Romániát, ugyanaz a tábla, mint amit kerestünk, csak azóta kicserélték, és átnevezték az egészet Husang Passnak. Úgyhogy a No Man's Landen lesz a keresztelő a Tadzsikisztán és Kirgisztán közötti határátkelőn. Innen már lefele fogunk menni, és még van egy, nem tudom, 70 km. Az előbb havazott egy kicsit, 46 km van. És akkor érünk Szarításba. Srácok, itt van egy Laci és egy székelyzászló Zetelakáról, és itt van az Alpars Moto Adventure is, úgyhogy szia Laci, nem tudom ki vagy, de ha látod ezt a videót, írjál rá, mert gratulálni szeretnék. Hú, nem tudom ki lehet az a Laci, de ha Zetelaki vagy Laci, keressél meg, írjál rám, ha látod főleg a videókat, mert jól esett azért a tadzsik határőrségnek a bódéján a székelyzászlót látni. Köszi szépen, azért na, eljön Székelyföldről az ember ide messzes, miket lát. Ilyen szarutakat? Na ez itt a senki földje. Korda Gyuri is elénekelt. Ez a föld a senki földje.
És rá. A few minutes later. Na, hölgyek és urak, úgy gondolom, hogy ez egy elég jó hely lesz Ragnárnak a keresztelőjére. Lássuk, le tudom támasztani a gépet. Mivel papot nem kaptunk, ezért én leszek a pap, meg az örömapa, meg az örömanya, örömlány, minden. Elérkezett ez a pillanat, végre Ragnar, ugye, a motorom, a Husqvarna Nordenem megkapja hivatalosan is a Ragnar nevet, eddig is már így hívtam, 2023. októbere óta van nálam, azóta több mint 30.500 valamennyi kilométert mentünk közösen, esőbe, sárba, hóba, kalandba, mindenbe, és soha nem hagyott cserbe, úgyhogy köszönöm szépen Ragnar, reméljük ezen a túrán se lesz semmi gond, és annak érdekében sajnos a pálinkát otthon hagytuk, de ezt még otthonról hoztam, hát most nem autentikus, de Wembley Dry Gin, úgyhogy itt megkérem a keresztapát, hogy mondjon 2 szót Ragnárnak. Na, Ragnar öcsém, aztán vigyázzál a páromra, nem sebbe rugunk, de hát vigyázzik. Még itt van 22 km offroad, vigyél le. Aztán mit mondjak, mint keresztapa? Ajándékot nem hoztam, úgyhogy ajándék nélkül kell. De veszek neki valami finomat, vagy jobb benzint. Jó. Okay. Ez a látvány kárpótol az ajándék miatt is. És Ragnar... Most már ki ezt is fogom a kamerát. Helyén van a kamerás. Meg kell locsoljam a... És ha valaki azt mondja, Bocsi, hogy még miért sose iszunk alkoholt, senkit. el kell mondjuk, hogy a senki földjén vagyunk. Itt akármit lehet inni, enni. Tehát itt nincs rendőr, nincs szabály, mi vagyunk a csak egy kicsit. rendőrök. Ragnar, gyere picit a kamerába. Állj meg most. Ragnar, ezennel pálinka helyett egy Wembley Ginnel megkeresztelem az első kerekedet, és megkeresztelem a hátsó kerekedet is. Úgyhogy hozzá sok szerencsét, vigyázz magadra, egészséget keresztapu. Na, egészségetekre! Új víz van benne, csak hűltünk. Ez baszott. Ha már keresztelő, akkor most jutott eszembe, hogy én Székelyudvarhelyről egészen idáig cipeltem, hoztam magammal az Elekespékségnek egy vajas kekszét, úgyhogy ha már keresztelünk, akkor fogjuk rá, hogy tészta is, viszont egy nagyon jó termékről van szó, és innen is köszönöm szépen az Elekespékségnek, és azon belül is Elekes Attilának és párjának, hogy támogattak ezen a kalandon. Attila, szerintem itt a tadzsi-kirgiz határon még senki nem evett elekes terméket, úgyhogy a senki földjén, úgyhogy tudom, úgy volt, hogy a Bajkátónál esszük, de azt a szesztelykkel nyomassuk valamivel. Hát jó, hogy finom, ez egy elekes. Kicsit azért meggyötörte az a 8000 km, de vajas, fahajas, finom, nyám. Elekes pékség, ne felejtsétek, ha valami finom péksüteményre van szükségetek, nekünk most pont szükségünk volt rá. Hú, srácok, nem tudom, hogy a gintő van-e, vagy a magaslattó, de kicsit szédülök. Na mindegy, dobunk egy stickert ide is azért. Legyen most először a Ride-Track, mert szeretem őket, jó gyerekek. És köszönöm, hogy a csapatotok tagja lehetek. És ide fel is puszílom ügyesen a Ride-Track-kel. Bocsi, már nem tudom leszedni, na mindegy. Nem lett olyan egyenes, de hát ezt fogjuk rá a ginre, jó? És akkor jön az Alpász Moto Adventure. Na, van itt egy jó pár, Bali on road, rakhatod a tiédet is. Bali amúgy küldi az AI képeket, hogy na, azt elvitte. Megkapom. Bali küldi a képeket, hogy felrakja ő is AI-val, úgyhogy Bali, rakhatod ide is nyugodtan. Nem látok ismerős, de ez a Lacis az jó volt. Az Laci megküldte nekünk a Székely zászlóval. Laci, gondoltad volna, hogy Székely csóró kereszteli itt a motrát? Nem tudom, ki lehet, de valami elvetemült nagy motoros lehet. Örülök, hogy ezt megtaláltam, és azt is, hogy eljutottam idáig. És ti is eljutottatok rajtam meg a kamerámon keresztül idáig, úgyhogy hajrá nektek is. Jöhet még 25 kilométer ebbű. Hogy sírnak a féktárcsák? Ne sírjatok, kaptok ti még!
Amúgy nagyon kedvesek voltak a határőrök, az egyik elég jól beszélt angolul, sőt, még a tadzsik pénzünket is beváltották, és mondtam nekik, hogy amúgy mi utazók mindig tartunk az ilyen vámoktól, meg határoktól, mert sose lehet tudni, hogy milyen gonosz vámosokat fogunk ki, és megköszöntem szépen, hogy ilyen kedvesek voltak, azt mondták, ők mindig ilyen kedvesek. Képzeljétek el, 3-an vannak, és 10 napot szolgálnak itt a határon, és 20 napot szabadok utána, úgyhogy nem olyan rossz meló. Igaz, hogy itt a világ végén, itt aztán tényleg nem történik semmi, pár utazó és pár helyi, lekezdjük, jó? Pár helyi, úgyhogy na, ez is egyfajta szolgálat. Hát katonák, de gondolom azért csak kapnak valami pénzt ezért az egészé. Na ez jól fog mutatni itt a vidibe, mi? Hello! Hello guys! Where are you from? Czech Republic. Romania! Yeah, but we are... Wait. We are Hungarians, but we live in Romania. I like this. Nice to meet you. So? No English. No, somebody speaks English? Oh, you are... How many people? 11. Cool. With GS, everybody, yeah. Perfect. Nice to meet you, Alpar. So, you are going to Tajikistan. Good luck. No, the border is okay. They are really friendly. 3 people there only, so it was maybe 15 minutes for us. Maybe for you with the import papers it will be a lot. But after there will come a tricky section and climb up to 4,600 meters. Yeah, and after that the first big city is Murgab. Murgab. Yeah, really bad. So this old Soviet road with potholes. A few minutes later. Welcome to Kirgisztán! Beérkeztünk, ez itt már Kirgiz-föld, az ott pedig esőfelhő, de még van 23 percünk a szállásig. Jelenleg itt most, ha jól beállt az idős az óra, akkor 6:30 van, még 1 órát előre jöttünk az időbe. Én már nem tudom követni. Na, ott maradtunk el, hogy a GS-esekkel találkoztunk, 11-en voltak. Régi GS, új GS, mindenféle GS. Kirgisztánba hozatták a motorokat csehektől, és mennek Tadzsikisztánba, azon a szar szakaszon, ahol mi végigjöttünk, ott mennek ők most, úgyhogy így ebbe az órába az izgi lesz elmenni egészen Murgábig. Na mindegy, és a kirgiz határőrök hát nem voltak olyan kedvesek, mint a tadzsikok, de na, rendben volt. Bementünk, egyből kérdezték, hogy kamera, meg mit tudom mi, van-e nálunk, ilyesmi, drón, stb. Aztán mondtuk, hogy nincsen. Kibontatta a táskákat, ügyesen belenézett, mindent kinyitott, még a laptop táskát is, és utána bementünk egy ilyen irodába, megnézték az útlevelet, pecsét, stb. És utána jött a motoroknak a beimportálása az országba. 1 évre adtak importpapírt, úgyhogy az nem is olyan rossz, bármi, max 4 napot leszünk itt. Azt hiszem, vagy még annyit se. Na mindegy, és ki kellett tölteni, a Google el van bolondulva, ki kellett tölteni egy ilyen QR kódos beszkennelt dokumentumot, te vezetted be saját magadnak az útlevéladatokat, motor, alvásszámot, meg mindent, és kellett, képzeljétek el, fotót csinálni a rendszámról, vagy a motorról, úgy egyben, hogy látszódjon a rendszám, és azt is fel kellett tölteni oda a platformjukra. Szárítás, megérkeztünk. Mondta Attila, hogy nem lesz egy metropolis, de nem is baj, legyen jó a szállás. Állítólag van vacsora is, nem tudom mennyibe kerül, de aztán majd megmondom. Na, itt is ugyanazok a házak, csak itt már van tetejük, azt vettem észre, mert
Például Murgábba, vagy ott azon a környéken, ott nem volt teteje a háznak. Valami volt, egyértelmű, de lapos. Itt pedig ilyen... Na, még speed kamera is. Ó, miért rég nem láttalak. Hogy hiányoztál, mint egy púp a hátamra. Na, érkezik a helyi Marika néni, de lehet, hogy ő inkább csak Marika. Ez itt a Guest House-unk. Valahol meg is akasztom a gépet. És még nem tudom, hogy hova. Ide? Ebbe a helybe. Adatok. Azt mondja, Trip Info, 237,5 km láttátok a Marson, a Holdon, a Jupiter gyűrűi, mindenhol voltunk. 3,7-es fogyasztás, 4 óra 40 perc és 51 km/h átlagsebesség. Hát ez így elég is volt már. A few minutes later. Testvéreim, az útban megérkeztünk a szállásra, szárítás, és 25 euró per fő vacsorával és reggelivel, nem hotel, hanem guest house, tehát itt laknak a tulajdonosok is, és mutatom, nagyon szép, amúgy nekem nagyon bejön. Nézzétek meg, milyen szép, igen, ez itt az ebédlő, fog blitzenni, meg minden, de hagyom így. Nézzétek meg azt a királyi evőszetteket. Csillarovics, Attilovics. Itt van a felfele a cucc, ide nem jártunk. Ott van még egy ilyen nappali cucc, és ott a hölgy készíti nekünk a vacsorát. Azt mondta, hogy gangfangot fogunk enni, fogalmam sincs mi az, de megeszem, mert nagyon ilyes vagyok, és mutatom a szobát is. Voilà. Nincs itt senki. Nincs itt senki? Senki nincs itt. Senki. Na, hát már kezdtük azért szétpakolni a cuccost, de tudjátok, mit szeretek itt ezekbe az országokba, itt főleg itt ezekbe, hogy olyan kemény az ágy, úgy szeretem, olyan jó helyre rakott a tegnap éjszaka is az a földön félig ágyon alvás. Na, ez volt a szoba, majd mutatom a gangfangot, vagy a gangbanget, nem, azt nem mutatom. Le vagyunk fáradva, még egy kicsit a gint is érzi az ember, itt a fejbe, vagy most már lejöttünk a magasságokból. Milyen magasan vagyunk? 3062. Na, hát azért még háromszor mi a kékes tető? Na, még mindig oké, de most már nem lesz magaslati betegségünk, akklimatizálódtunk, meg kereszteltünk, meg offroadoztunk a Marson, Holdon, mindenhol, úgyhogy tartsatok velünk holnap is. Holnap megyünk Osba, holnap Alpár és Attila menni Os, és Motrot Mos, Gambé, igen, és megyünk a Zorro szervizbe, beszéltem a fickóval, Ragnar kap olajat, és lehet, hogy Attilának a motorja a balukapitány fékbetétet fog kapni, mert talán nagyon, mit csinál, zörög? Súrol? Nem, már gyenge a fék. Gyenge már a fék, megnézetjük, ha kell cserélünk, mert van nálunk, ha nem kell, akkor javítunk. Na, csumi! Megérkezett a kaja, meleg, van benne husika, rizsike, szerintem murok, sárgarépa, és mutatom, ez itt a gangfang, és kérdeztem, hogy hívják a házi néninket, vagy a házi marikánkat, és úgy hívják, hogy Genghis Cool. Képzeljétek el. Na ez. Erre varjatok gombot. Jó étvágyat nekünk. Attila, te mit eszel, fiam? Szalámit, sajtot és szebeni szalámit. Attila annyira nem ilyen kipróbálós, mint én, de én most ezt kipróbálom mindenképp. Holnap, hogyha fosni fogok, akkor ti röhögjetek, te pedig mondjad, hogy én megmondtam, jó? Na jó étvágyat, sziasztok!